Sziasztok, Gabriella vagyok, Nyíregyházán élek. Elkötelezetten kiállok a környezet védelméért és az emberek egészségéért, ezért veszek részt az akkumulátorgyárak környezeti hatásai elleni tüntetéseken és közmeghallgatásokon. Számomra fontos, hogy egy tiszta és élhető környezetet hagyjunk a jövő generációi számára. Sajnos azt látjuk, hogy a városvezetése nem mindig a lakosok érdekeit helyezi előtérbe, és a vezetők gyakran elzárkóznak a nyílt kommunikáció elől. Információinkat legtöbbször a sajtóértesülésekből és rövid médiabejelentésekből szerezzük be, ami aggasztó lehet mindannyiunk számára. Ha te is tenni akarsz az akkumulátorgyárak tömeges építése ellen, keres engem az Élhetőbb Nyíregyházáért, Élhetőbb Magyarországért Facebook csoporton keresztül.